Szevasztok srácok, ez itt újra az Építs Fel, és elérkeztünk egy újabb kisebb készlet bemutatóhoz, mégpedig hát egy számomra mértföldkő ez a készlet, hiszen még soha nem mutattam be Microfighter-t a csatornán, bár most az ezt így kimondtam, már nem is vagyok annyira 100%-ig biztos benne. Ti jobban tudjátok, hogy milyen tartalmak vannak a csatornán, úgyhogy írjátok már le a komment szekcióba, hogy volt már Microfighter, vagy nem, mert én egyáltalán nem emlékszek rá, hogy lett volna. És hát előszedtem ezt a 2019-es darabot, amikor hát volt 1000 éve egy unboxing bemutató. Ott mondtam is nektek, hát hogyha emlékszik rá valaki, akkor jó neki. De szerintem sokan nem tudjátok, hogy én ezt a szettet csak azért szereztem be, hiszen itt van benne ez a Sand Trooper. Nagyon tetszik ez a minifigura, úgyhogy lényegében csak azért az egy figuráért szereztem be. De azért a mai adásban megnézzük, hogy mi az a kettő másik összeépített dolog. Nos, tehát a dobozunkban találkozunk a LEGO Star Wars 6+-ös készlet, 75228-as Escape Pod versus Dubek Microfighters, 177 darabos a készlet, ez a 6. szériája a Microfightereknek, és összesen 3 darab minifigura található benne, R2-D2, C-3PO, és itt van ez a Sand Trooper, ami még mindig eszméletlenül nagyon jól néz ki, és ahogy látjátok, szerintem a Tatooine-t látjuk itt, ezzel a két összeépített dologgal. Ahogy megfordítom a dozzunkat, látható, hogy hát van benne nagyon pici játék funkció, de hát ezek Microfighterek, egyébként itt látható is, hogy 2019-ben még kettő másik is megjelent, amik egyébként egész jól néznek ki, már hogyha egy Microfighter mértékkel nézik. Egyébként ti mennyire szeretitek ezeket a Microfightereket, hiszen itt a csatornán még, ha jól emlékszem, nem volt bemutatva. Ti hogy álltok ezzel az egész termékcsaláddal? Nekem sose volt annyira nagy prioritás, hiszen én az építés örömét szeretem, ezekben olyan sok építeni való nincsen. Viszont azért azt már észrevettétek, hogy egyre jobban benne vagyok a minifigurákban, egyre jobban bevonzanak azok a kis rohadékok, ezáltal a minifigurák is egyre többet jelentenek számomra a bizonyos készletekben. Úgyhogy ja, nézzük is meg, hogy hogyan néz ki ez. Oké, szóval összesen kettő darab számozott zacskóval találkozunk, és van kettő nagyon pici összerakási útmutató, gondolom, hát az egyikből össze kell építeni az egyiket, a másikból pedig a másikat, így van 22 oldalas az első füzet, és gondolom 30 valamennyi lesz, 39 a másik füzet, aminek egyébként a hátadalán látható, hogy akkori tájt milyen minifigurák jelentek meg, míg a másik füzetünkben láttam az akkor tehát megjelent készleteket, amiből hát elsősorban nekem a 75229 tetszik, nagyon bánom, hogy azt annak idején nem szereztem be, az egy tényleg jó kiegészítő lett volna a gyűjteménynek, igazából a többi engem annyira nem érdekel, de tényleg azt az egyet nagyon sajnálom, hogy akkor nem szereztem be. Srácok, gyorsan összeépítem, utána pedig megnézzük közelebbről is azt a minifigurát, hiszen nagyon kíváncsi vagyok rá. Hát olyan durva skillek azért nem kellettek ennek a szetnek az összeépítéséhez. Ahogy látjátok, összesen 3 darab minifigurával találkozunk, és hát egyből bemutatnám az én kedvencemet, sőt igazából hát a Star Wars-os univerzumban nagyon tetszenek a Stormtrooperek, de ez, hogy megkapta ezt a kis válpántját, meg az, hogy ugye általában az egész minifigura ilyen, ezt a szutykos megjelenését kapta, látszódik mindenhol rajta a homokszemek, a lábán, a torzóján, sőt még a sisakján is látszódnak azok a homokszemek. Ahogy látjátok, két kiegészítő is van a kezében, van egy botja és egy távcsöve, sőt, hogyha megfordítom a minifigurát, látjátok, hogy még egy ilyen kis hátsó hátizsák is található rajta, viszont hogyha leveszem a sisakját, akkor hát azzal a jól ismert klónkatona arccal találkozunk, amivel igazából szerintem semmi probléma sincsen. Ez a minifigura még mindig eszméletlen jó, és hát igazából itt van ez a két már nagyon jól ismert minifigura is, hiszen itt van R2-D2 és C-3PO, akik pontosan ugyanúgy néznek ki, mint a régebbi megjelenésükben. Na de ezek után szerintem nézzük is meg, hogy milyen összeépített dolgokkal találkozunk ebben a készletben, először is kezdeném ezzel a Dubakkal. Ami érdekesség már itt az elején megjegyezném nektek, hogy nem is annyira régen, másfél évvel ezelőtt megjelent egy készlet, a Cantina készlet, amiben volt egy hasonló
hát nem összeépített dolog, hiszen ott az volt a lényeg, hogy egy egybe fröccsöntött dubákot kaptunk, ami szerintem jobban nézett ki, de mivel ez egy microfighter, azért megérthető, hogy miért alkotta meg így a Lego, de szerintem attól függetlenül tényleg egész jól eltalálták a részleteit ennek a jószágnak, hiszen a feje is egészen jól néz ki, a teste is nagyon hasonlít rá, sőt, kifejezetten tetszenek ezek a kis tappancsok, amit ide kaptunk rá, ezek is nagyon egyszerű Lego alkatrészekkel vannak megoldva, és pláne ilyen kicsi méretarányban egy egészen jól kinéző dolgot összehozni, azért az nem egyszerű Legoéknál. Ahogy itt látjátok, még itt található egy nyereg is rajta, ahova természetesen rá tudjuk tenni a minifiguránkat, és még a nyeregen különböző kiegészítők is vannak, itt van például ugye az egyik blasterje a Stormtrooperünknek, és hát még játékfunkciók is vannak benne, de ezt azért ne úgy értsétek, hogy tényleges játékfunkciók, de például ugye a farkát tudjuk mozgatni, és természetesen a nyakát is. Ugyanúgy körbe bírjuk forgatni, és hát azok a cuki szemek nagyon jól állnak ennek a kis jószágnak. Na most hát itt van ez a másik, ez a kis escape pod, ez a kis menekülő kis egység, amit ugye azt hiszem a Millennium Falconról bocsájtottak ki. Hát ez nem néz ki jól. Egyáltalán nem tetszik, nem is ezért vásároltam meg ezt a készletet, viszont hogyha valaki meg szeretné szerezni ennek az escape podnak az ilyen microfighter verzióját, hát akkor ezzel a készlettel ezt be tudja szerezni. Ahogy látjátok, még hátul kis hajtóművek is láthatóak rajta, és hát ebbe is bele tudjuk tenni a minifigurákat, de hát ezt a beleit, ezt se úgy értsétek, hanem igazából csak ráteszik a tetejére, és akkor olyan, mintha szemutaznának. Összegezve, srácok, ebben a készletben összesen 3 darab minifigurával találkozunk, amiből az a 2, hát nem egy túl érdekes, viszont ami miatt beszereztem ezt a szettet, az hát számomra mindent is elvisz ebben a készletben, az a Sand Trooper élőben még sokkal jobban néz ki, úgyhogy hát szerintem egy ilyen kis megfelelő helyre azt az egy darab minifigurát ki is fogom állítani. Ez a két összeépítető dolog, én, mint aki annyira nem szereti az ilyen microfightereket, számomra olyan sok minden nem jelent, összeépítési élmény igazából nincsen, játékfunkciók nincsenek benne, kiállítási dolog nincsen benne. Akik szeretik a microfightereket, azoknak biztos tetszeni fog, úgyhogy ebben szerintem ti nem fogtok csalódni, viszont akik nem próbálták még a microfightereket, vagy igazából annyira nem is érdekel titeket, hát nem hiszem, hogy ez lesz az a készlet, ami miatt bele fogtok szállni ebbe az irányvonalba, de még mindig kíváncsi vagyok, hogy ti hogyan szeretitek, vagy egyáltalán szeretitek ezeket a microfightereket, írjátok le a komment szekcióba, hiszen nagyon kíváncsi vagyok a válaszotokra. Nos, srácok, hát ez volt a 75228-as Escape Pod versus Dubek Microfighter készletének a bemutatója. Ha tetszett, amit láttatok, akkor a lájkokat tudjátok, ne felejtsétek el róla. Ha még esetleg nem lennétek feliratkozva, akkor légy szíves, nyomjátok meg azt a gombot, nagyon sokat tudtok vele segíteni a csatorna fejlődés szempontjából, ezt már meg jól megaszontam. Mindenféleképpen találkozunk a következő adásban, ami szerintem egy szokásos vagy hétfői unboxing lesz, vagy egy keddi bemutató. Addig is, srácok, jók legyetek, szevasztok!